Hello, hello, sziasztok! Ez a Hello. Steelrising 8. része, ahogy meg csak 7. Megszámolt a dolgok. Már emlékszem, vagy... Ja, fasz volt. És beszartam a hangjától. Na, várj egy picit. A kurva szádat. Frissítés. Na, Eva. Na, ott van. 6. rész akkor. Ti majdnem eltaláltam. Na, mivel kell menni? Ketszi. És csak úgy te lehet Akkor itt kiúrni. akkor itt a faluban voltál, nem? Ah, beszéltem a nővel. Aha. Hát, nem tudom, merre kell menni amúgy. Jobbra? Ha mindegy, ha leülsz ugye a teleporthoz. Megpróbálom erről. Amúgy Keresd arra valahol. kell. Erre? Na jó. Aha, balra. Mi az a HP-csik? Jaj, jó, kusja! Eddig jöttek utánam. Megjöttem, hogy itt hát volt. Ja, de megint itt lesz az a bádok fasz, mi? Itt hát. Kipróbáltam, hogy dodge-olással közelebb lehet egy jutni, de nem. Csak sétálva lehet közelebb jutni, bazd meg. Erre hogy megyek be? Oh. Már tudom, hogy jutok be. De várjál, hát azt kell megkeresnem, az hol van? Amerre eljöttél. Erre? Balra. Igen, majd ott át kell szugolni. Ja. Jobbra. Csak először balra át kell jutni. Itt bemész. Lepofozod őket, átszugod a közfalat. C betűvel. De keresek ellenfeleket, a görgőt nyomkodom folyton, tudod? Lesz fent vagy egy ellen, kettő. Ott fent. Ott. A faszopó mindig lősz engem, mi? Tetszik ez a fegyver alak. Ja, védekezés. Mondd, olyan jó ez a fegyver, Alex. Sokat lő. Arra kell, azt mondod? Itt van egy emberke. Nem itt lesz. Nem? Ja. Itt le kell menni. Átugod közkutat. És ha jobbra mész majd lefele, akkor jutsz el. Itt teljesen jobbra a folyópartra valahol ki tudsz majd jutni. Itt kiugorjak? Figyelj, pályán belül maradsz, ez nem a folyópart. Ja. Csak hogyha jobbra tartasz, akkor valahol a folyón ki tudsz menni. Ami nagyon szopatós rész, mert ügyesség. Itt nem tudok átugrani? Nem. Hát, de miért nem kapaszkodik meg? Gondolom van egy binik. Jó, mindegy így. Mi gondolsz, Hát, hogy meg itt? Itt azt megnézett engedj, ahogy Erre? be van zárva. Tudom, látom.
Nézd meg Alex! Tudjon mindent! Ezért utálom ezt az ellenfélt. Hocsá! Lőjél, bazd meg! Ezt akartam nyomni amúgy. Megfejelést. Ezt a butit nézd meg -e. Elég messze vagyok. Hát akkor erre kell, mi? Monsieur de Robespierre's men. They perished in the line of duty. Nincs jelentve? Egy. A játék elszokott attól, hogy ellenfeleket rak elém. No! No, proszę. De grâce. I don't want to die. Not like this. Oh, if I had known, I would have set fire to that monster factory long ago. A monster factory? Vaucanson's demonic forges. The Gehenna where you were smelted, just like all the murderers of your kind. Monsieur, I have no intention of harming you. I have come to put an end to the king's actions. If you're telling the truth, then go away and let me live. Monsieur, Au nom du ciel, put down your weapons. Please, I beg you to spare these poor people. these poor people. But the streets are empty. There is not a soul there who is still alive. There are still those who resist. Some good people came here earlier and asked me for a drink. They swore they would liberate the Hotel des Invalides. They looked exhausted, but utterly determined to fight to their very last breath. Az igen. What about the automats? Have you observed their movements? A convoy, led by those machines, went by here. Countless wagons, loaded with barrels. They came from the north, most likely from the factories. I think something terrible is going to happen. What do you fear will happen? I don't know, but I have a terrible feeling. Laissez-moi à présent. You'll draw those creatures to us. Az igaz. Ó, akkor leülök. Azután. Macskakő, bazd meg. De mindent gyűjtök már. Keresd át a kertet. Olyan szomjas vagyok. Athénaïs, pour l'amour de Dieu, run and hide! What do you mean, Papa? Hurry, I beg you! The Count is at our door. He shall take us away. Good heavens! Don't worry about me. Run, I say. Run! Azt mondtam, hogy fussál, bazd meg! Ja, szeretek akkor. Where could she have escaped to? I should keep looking. Lehet, ha ládában van. Hopp, nincs itt. Bassza meg. Tűz és jég. Ó! Az milyen fegyver?
Tűzésség. Hát, agilis. Az a legelső kezdőfegyver. Hogy a alkimistának. Mi a fasz? Erre? De merre? A kertet? Mivel a kertbe? Kis papírcetlit keres. Ezt-e? Nem ezt. Hát az ajtóba? A hiding place in the Luxembourg Gardens. If I could find out where it was, Most olvasom, az I az could előbb track felült down gond. Antonius. Ó, stökös. Jó, már. Hát. Na. Akkor meg vagyok? Akkor váltunk a fejre. Erre van a fej. Ha? Mert vissza kijössz. Menjél vissza. Várjál. Na akkor merre? Kicsit tovább kell menni a folyóparthoz. Balra. Ez jobb. De nem mit jó, nem balra mondom. Nem azt mondtam, jobbra fordulj be a házhoz. Itt egyenesen. Itt majd dugoljál be, ezzel a nagy kerítésen. Meddig jön? Azt mondtam, egy idő után visszafordulnak. Ezzel, de hogy? Eltűntek. Lesültem még. Na. Itt valahol a kerítés tövérnél át lehet ugrani. Arra. Nem a bejárat fele. Ez a bejárat. De azt mondom, hogy nem a bejárat fele. Hát akkor jobb oldalad, nem? Nem, mondom, hogy balra. Balra! Hát megnéztem a jobb oldalát is. Ha már erre jártam. És itt hogy ugrok be? Erről? Ott mutatja Christopher a csákjázási pontot. Hol? Nézzél már fel a másik oldalra, ó, bazd meg. Ott a csákjázási pont. Ja, szétjó. Jézus! Szerintem onnan is felugrottam volna. Szerintem se. Most mi? Most megint fedez felfele szépen a területet. Láttad? Aha. Ezt úgy hívják, hogy bugoltos másoló játékot. Ez mi a faszom? Ja! Ez Perry! Látod, rábasztam mind a két effektust. Na mi van Alex? Te Perry vajdok vagyok.
Hoppa. De megvan. Kelj föl! Ó, túl habar volt. De úgyis meghalbálom. Fák! Azt hittem elég amúgy, de nem még ettől. Csak én szoktam elégni. Honnan láttál meg? Nem bírt dodge-olni a karaktert, megnyomtam. Nyilván. Meg vagy fatszopó. Nem sebzek sokat. Nem sebzek sokat ezzel a fegyverrel. Megérdemeltem, de te is megérdemelted, te gyászfó. Állj le! Állj le! Kettő fejelésből. Kettő fejelésből meg voltanak, láttad? Még a fagysebzés nem sem jó, mi? Nem mutatni olyan fagysebzés. Szerinted ha az egyik észrevett, a másik is? Ja, igen. Igen. Egymást nem ütik meg? Nem. Szopd le a faszt! Jó. Hát ezzel hogy küzdjek így? Gyertek ide fel! Rohadjál meg, följött! Ilyenkor mi van? A kiske csak hátradodja. És hogy megyek be itt? A legfontosabb kérdés, most mit fogok csinálni ezek ellen? Max ezt. Nem lehet faszulni, bazd meg. Megoldottam a leszlátot? Na, hogy jutok be ezen? De hogy arra kéne? Na itt már bejutok. Mi a fasz? Jó.
after us. You must carry on, I beg you. I'll never make it. I'm out of breath. Pour amour de Dieu. Suzanne, just a bit more. We're almost there. Itt vagy, Alex? Ja. Most megyek a part fele? Aha. Volt-e? Nézzétek. Ó. Lesz egy shortcutok. Használjuk. Mi eddig csak 2 ütött. Rájött, hogy 3-at is tud ütni, vagy mi a fasz? Ezek a ládák elbírnak engem. Itt dodge-oltam. Ez az megöltette gyilkos. Nincs hillem. Ojjaj, nekem adj! Visszakijöttél? Persze, hát olyan jó volt ide kint, mondom, visszajövök már. Meghagytam. Nágag. Hát nem is nézed. De. Mikor nézed? Csak az egyik szával becsukom, most valahogy csupódott a másik is. Ez egy verekedős láműnéze is amúgy. Mindig úgy, hogy egy-két percet becsukom, meg 2 percet nézem, akkor segítek, utána megint becsukom. Na visszatértem ide. Valahogy vissza kell állnom amúgy bazd meg erre az alvási ciklusra, mert borzasztó leül az embert. Igen, erre kell lesz. Meg itt... Azt hiszem valahol itt a jobb oldalon Balázs lesz, hogy egy gyakorlaton gogolni, onnan lehet kívulni. Na most 3-at vágott. 4-et! Azt a kurva! Huncut hely, huncut. Gyere buzi! Pont így gondoltam, bazd meg. Viszlát! Ja, nem érem el meg kicsi a fegyver. Gyere már ki a sarokból! Tessél már el! Miért nem borul fel? Ő nem a felborulós fajta? Csak egy hitet kaptam tőle, még jó vagyok. A szévédekezel. Mindegy. Egon is mindegy. A hétköznapi olajfiola az miért nem hillel? A hétköznapi olajfiola. Talán meg. Azt mondtad, hogy az... Azt mondtad, hogy nem hillel bár. Boss lesz. Hát látom. A golem golyós kezű, amelyik pörögni is tud. Amelyik összeüt 2 golyót, az a boss lesz. Ó, mi a faszom ez? Nem is látom. Milyen hagyományos olajfaszról beszélsz? Nem is láttam még ezt. Láttam már?
De milyen hagyományos olajról beszélsz? Egyáltalán mutatom. Veszélybe vagyok. Akkor Ha fölmegyek oda, azt akkor hopp. Legalábbis leszek veszélybe. Ez a hétköznapi olaj, nem illel? ez a... Micsoda? Nem... Nem már Igen. feltévítőtőre lemerült, és hozzá még másikot. Jaj, ez az, Christopher, hogyha benyomod, akkor szép fokozatosan helyreállítja az életed, hogy nem egybe, úgy mint a... Regent. Hogy is hívják, hanem folyamatos. Ez akkor jó, amikor nincs mindig időt, hogy is hívják hílelni. Akkor az jó lesz. Jó. Jó, hogy van kezem reggel óta. Mit csinál? És mi a kezem? Nézzük, valaki általános folygat. A YouTube dolgozok. Na, de ez 73 van belőle, és nem használtam még egyszer se. Mondjuk felesleges lenne berakni. Hát, de akkor mikor használnám, mert sose. Berakjuk. Kész. Ott nem voltam még, de itt átugrok, akkor szopás, nem? They're back. It's going to be all right. This machine is alone and the door is barricaded. It won't hold. Did you see how easily those demons entered the church? Don't be afraid. I mean you no harm. Oh, Seigneur, he can speak. What do you want with us, Automat? What happened in this church? You should know. It was your kind that slaughtered these lambs. I don't think those who were able to escape stand much of a chance either. Hát én honnan tudjam? Where are the survivors? They're hiding in the catacombs behind the church. There's also the gentleman that the automats took alive. És elfordulok, akkor is lebeszéli. Where did they take the gentleman? We haven't the slightest idea. That's enough questions now. Leave us be, Vertu. Jó van akkor. The automats ravaged the church and slaughtered the faithful. Addig nem enged menteni! Gyára jöttem, bazd meg. Ja. És szét se nézek. Vagy lefele mi volt? Nem lehet menteni, amíg nem ölöm meg. Igen. Ő a boss. Jó a buzi. Hát látom, hogy mi van. Mi a fasz?
Hát ilyet nem csináltál. Hát azt pedig be kellett volna találnia. Ja. Bocsi. Nem akartalak bántani. Állj le! Hányszor ütsz meg ezzel, Geszi? A tűz hasznosabb, mint gondoltam. A szarot szét foglak rázni, kis köcsög. Nincs aki, mi a kapszul... Ja! Ó! Oh. Ah, A fejelgetését tudok most már. ilyet tetszett. Fejelgetni se tudok. Ó! Oh. Van még hilla, van még egy. Azt a kurva, mit kaptál, kurva száda! Mit hittél, kutyaképű? Mit hittél? Milyen csicska bosszok vannak már, csak amúgy. Muszáj legyőzni azt a boss, hogy aktiválhatja ki a fasz. Melyik az életerő, Alex? Hol? Hát ami a HP-t növeszt. Hát nem ami az életerő, hanem ahogy is hívják. Harpósság! Igen, tartóság. Hát nem tudom, kitartásabban elég sok van, nem? Figyelj, még rá, félre egy kicsit. Mindig félre. Ez sok. Hát nem tudom, meddig lehet ezt fejleszteni, sokáig, nem? Most 153 staminában. Ennyi staminát addig, és ez? Azt a mennyit teszik ez a staminából. Leültem? Le. Az ellenkező irányba kell mennem? Akkor mi a fasznak jöttem ide? Mi azért? Úristen, mindjárt megyünk, ne! Mária! Bújj már, de a hülye gyerek, ne ott álljál már! Meg fordít az ajtót te is! Úristen, mit évő legyek? Négyen ülök össze-vissza! It's going to give way. Right, Susan! It's too late! Állj már fel, ott a lábad, mi a bajod van? Női fejrész, az igen. Úristen, az automaták megöltek mindenkit! Ez mi? Még egy emlék? Nem. Kedves tisztelet, Diakonusz. Elbízom az orrra. Arra kérlek, hogy távol... Az úr legyen veled. Hát, hogy vele van.
Ebbe add a cheatet, geci. Ide felugrok. Oszlop próbál, nem lehet. Ah! Itt át kell menni? Aha. Várja, mindjárt oldom. Ó. Ó, elfölözzal kívülgettél, mikor lesz újra? És sebá! Buzi gyerek! BAM! Erre mi van? Ó, semmi. Ó, várj, nem láda. Látom, úgy is zárva. És előbb kaptam ruhákat, hogy nem csak a ruhákat. A láng ellenállás. De van egy sokkal jobb ruhában, ami láng ellenállás. Jó, nézzük a csizmát. Az egyensúlyod sokat dob, geci. Jó. Hát azt a fegyver kicserélem. Melyik legyen? Legyen a pisztoly, úr is mondtad, hogy ez fasz a pisztoly. Ja, ha nincs alkimia pontom, akkor lőni se tudok vele. De. Nem tudok. Hát, ja, egy ilyet tudok. Nincs alkimia pont. Kinyitottuk, oké. Ó. De jó, geci. Ó, fegyvercsoltam a levegőbe. Nézzük, csak el kell venni, azért ott itt ez a faszfala. Kapu zárva van. Hát azt szétrevette. Nem sokáig lesz zárva. Mindjárt átugrok, bazd meg. Nem engedd be, Alex! Ilyenkor mi van? Engedd. Rosszul próbálkozó. Hol akarsz te beugrani, bazd meg? Te balon vagy amúgy, de ott az áll, de tudod te is, hogy ilyenkor hogy is hívják, hol lesz. Gyárgyatom! És a kapu fölött van az árvajon? Nincs! Na Alex, menjünk erre. Gratulálok. Miért? Ó, jó kis játékbugoltatás. Mert nem erre kell jönni? Nem. Na erre mikor kell jönni?
Az akkor megvan, akkor csak ki tudod nyitni, ahogy is hívják a Máriókat, a kombákat. Ez lefelett volna még. Nem tudom. Úgy beszél, hogy hiába fejleszgettem a fegyveremet, ugyanannyit sebez mindig. Pedig felhúztam 13-asra amúgy azt sebzésemet. Nem sebez le egyet amúgy akkor, ugye fasz? Ki gondolta volna? Mi a faszom ez? Igen, már fagyos buzi. De ezt miért nem tudom felvenni? Na. Nem lehet széttörni. Törhetetlen váza? Azért. Hát ha van benne lót. De úgy látom nincs se. Ó, ide lehetett volna jutni. Biztos erről. Itt is vagyok. Tudod mi a probléma lesz? Hogy jutok ki innen? Erről? Hát úgy bementél. Hát átugrom a kerítés, hogy mi? Hát akkor most ugor vissza a kerítést. Lehet, hogy használom a hintót. Azt az érmét. Erről jöttem be? Erre mi van? Item. Ezt adom a csillárba, de. Hát nem sok minden volt itt amúgy, de... Tovább kell haladni erre. Addig úgyis le fogja tiltani neked a játék. Mi az, hogy szétszerelő zseton? Hát szétszerelő zseton. Hintójelző. Hát szétszerelem akkor. Micsoda? Az összes animál eszenciámat elkölti arra, hogy visszateleportálja. Jó.
Én mindig nem jutottam el ahhoz a faszihoz. És de hogy megyek át? Menjünk oda vejbetűt. Most a sorozgatot kinyitod. Jaj! Hol a shortcut? Ha már szaladtál, geci. Aztán ott volt jobbra melletted a shortcut, ember. Azt mondtad, hogy szaladjak erre. Itt van a shortcut, itt van balra melletted. Hova szaladsz, jobbra vissza, hogy? Látom. És jobb tudsz majd átugrani. Itt? Aha. Végbetűvel csákálsz fel magad majd, vagy ugorj fel. Vagy ugorj fel. Igazért van, nekem van mindegy, mi? Neked már mindegy, hogy mit csinálsz. Azt hittem a tetőre kell. A tetőre, mász, I'm getting closer to kéményen. this invalid. Azt hittem a tetőre kell. Here, I should be able to cross the moat easily. Hogy kell átjutni? Itt ugrok át? Ott a hídnak a két végig között remélem látod azt a rámpát ott a hídnak a genyójára. Vagy a lépcső tetőfokán. Az egy rámpa, és onnan kell átugrani. Hát próbálok. Az csak onnan lehet próbálás. Ez rámpa. Aha. Onnan kell átugolni a másik oldalra. Jöjjön. Megva. Na most, hogy lehet ezt invalidizból. Tudod, hogy nekem első végigjátszásnál mennyi ideig tartott, meg kibetáltam, hogy mi a geciba. És csak itt lehet átjönni amúgy. Igen. Hát akkor kereshettem volna egy darabig. Én a hidat kerestem. Hát és most vagy az a részen, ahol vannak a, hogy is ilyen kuszárok. És itt lesz a boss, itt lesz a boss is. Itt. Ah? The dead
Your mechanical revolution has changed the face of the kingdom, but the coffers are woefully empty. The debt, Monsieur Necker. This debt that you and your banking friends helped to create for your own benefit, and which is now forcing us to levy new taxes. Will my subjects be able to bear another tax? Yes, Your Majesty, as long as it is distributed fairly. The representatives of the nobility, the clergy, and the Third Estate must come to an agreement. That is why we have convened the Estates General. Tomorrow you are to preside over the opening ceremonies. Your Estates General. Nothing good can come of it. You have roused the spirit of rebellion. All I hear about are their damned cahiers de doléances. My rightful enjoyment is being challenged. The streets of Versailles are teeming with loudmouth fanatics with sacrilegious thoughts. Tell me, Monsieur le Ministre, have you purposely set this army of the unwashed against me? Your Majesty, I have always been your most faithful servant. Beware, Necker. Beware. Istenem, de nagy képű fasz. I have a surprise in store for anyone who dares attack my throne. Találkozik meg velem, összeszarja magát. Miau. Itt egy boss. Aha. Itt lesz a boss. Csak ugolj le, itt lesz a nagy tubut. Mások azt hinnék, hogy egy szobor odafed, mi? Nope, ez mozog. Hogy fölpattantam még. Azaz, azaz. Mutasd mit. Az igen. Mi a faszom kulcs van nálad? Mi az óra toronyőr, vagy mi a faszom? Nyugszik a beteg! Mi a pénisz? Ennyi? Ennyi? Á, csak 20-assával tölti. Beakadtam a lábába. Hoppállé kis köcsök. Hát nem lehetett dodge-olni. A lába is sebez. Hát Tényleg komolyan kaptál? nem túl barátságos. De nagyon kemény vagy, gyere csak ide, fél HP-s van. Ennyi! Ettől féltem! Hoppa dodge, nem számítottál Alex, mi? Én sem, az meg. Hát pedig most dodge-oltam. Erre tudsz csak, erre vagy képes csak. Jó, vicceltem, meredj vissza! Távolodj! Nagyon kemény csáv volt.
Pedig időbe nyomtam. Ragadj már meg! Hát nem charge-olom fel inkább teljesen. Mit kapok tőle? Hát nézzem. Semmi. Suzanne, my dear Suzanne, take my hand, please. Don't let them take me away. No. Oh no, this has to stop. I don't want to be tormented anymore. That is not my intention. I have come to rescue you. Rescue me? But what on earth are you? It is of no importance. What did you see and hear before you regained consciousness? I had frightful visions, rageful wraiths filled with pain and sorrow. And it was cold enough to curdle the blood. Oh, it's impossible to describe. All the rage and anger. I was in another body, I think. So big, so powerful. And there was this commanding voice, ordering me to spread terror and death. Did I really hear it? Death. Or did I momentarily lose my mind? Who are you, monsieur? Don't you know? I'm Jacques Necker, Ministre des Finances. Well, I was before I was captured. But this situation suggests that the king has decided to dismiss me from his service. What does he accuse you of? My alleged connivance with the Third Estate, no doubt. And, most of all, for having been the first to ask to convene the Estates General. Aha. How and when were you captured? When the machines attacked, my wife and I fled our home to hide not far from there, in the Église Sainte-Marie. But we didn't stand a chance against the machines. They overran the nave, wantonly mowing down the faithful. My wife, my poor wife, she wasn't able to escape. I'm sadly convinced of this. Jól mondta, hogy szomorú, nem As for tudtam me, volna. my life was spared only so I could be tormented. What is the meaning of all this? What will you do now? There is no future for me in this kingdom. I need to find a safe place where I can prepare for my departure as soon as possible. I will take you to the Cordelier convent. You will be safe Én viszem there. el. Ha, Én viszem el. Hogy Ah. ide? Ja, azt hittem már egyszer vicces lenne, hogy szalad mögöttel közben harcol. Fint baszom, ezeket már egy kicsit bújj el, vagy valami. Szaktámadják néha, tudod. Szalhatatlan lenne, azt tetszene. Valaki nézze a live-omat, hello! Te vagy Alex? ha, belájkoltam. Ja. Hát a több like lesz. Esik a hó, Tiki. Amúgy azóta a hideg mióta hazajöttél. Kinyitottad az ablakot? Tényleg? À la bonne heure, she's back. Aegis, what a joy and relief to see you again. Monsieur, Welcome to our stronghold. I'm sure that everyone here is aware of the great debt we all owe you. As you can see, the most exhausted among us are growing stronger. While the most determined are already planning our counterattack. Ezt olvasok. I did not expect to see you all together.
4 days ago, the representatives of the Third Estate gathered in a tennis court. They swore not to separate until they had established a constitution for the nation. But that was not the only oath we swore. All the honorable men who were at Versailles, representatives and patriots, members of the Club Breton, secretly swore to meet here if they were dispersed. You, Aegis, have allowed them to gather once again. Though unfortunately many are missing, we still have hope. Aha. Why did you choose to meet in this convent? It was my idea. Voyez-vous, I stay here whenever my obligations bring me to Paris. No other retreat inspires such peace and contemplation. Et puis, truth be told, this building has always felt like a fortress to me. Just look at how thick these walls are. For 2 whole days, the patriots in the quarter consolidated the outer walls to make it an impenetrable citadel. No automat has broken through our defenses yet. Aha. Where are the monks, mon père? They are secluded in their quarters, praying for the salvation of the people of Paris. However, we bear no illusions. We are weak, we are divided. And we are unarmed. Without you, without your warrior strength, we have no chance of turning things around. You are sent by heaven above, Aegis. From now on, you may consider the Cordelia Convent your headquarters and a welcome refuge. We must speak, you and I, in private, if you please. Monsieur de Lafayette must not hear a word of what I'm about to tell you. What do you mean? You all seem to be certain that I will use my strengths to serve your cause. Are you forgetting that I have a task to accomplish? Not at all, madame. We all know and support your plan to free Monsieur de Vaucanson. That is why I've taken the time to think of a way for you to get to the Bastille. I am listening. There is a patriot in Paris whose pamphlets have aroused Monsieur de Lafayette's ire. His anger is so strong that the poor man had to disappear to escape arrest. I know that he is secretly hiding in the quarries in Montmartre. A labyrinth he is said to know like the back of his hand. If anyone can help you navigate the obstacles that keep you from the Bastille, it is the elusive Monsieur Marat. Very well. I will go and find him. Monsieur Necker, I owe you my life, madame. So I am embarrassed to ask you for anything more. do not fear. You have my full attention. Suzanne, my beloved wife. I cannot bring myself to accept her death. Despite all the evidence, I still hope to see her alive again. I need to be sure. Mon Dieu. What have I done to deserve such a fate? Why has the king sworn to destroy me? And all that I hold dear. After everything I've done for him. My abnegation. Why would the king owe you anything? I dedicated my life to the kingdom as his minister. Well, my life and my fortune as well. I refuse to accept any remuneration for my services in order to keep the accounts balanced. And I personally fill the king's coffers with 2.5 million livres from my own private accounts, bonds in the Caisse d'Escompte, which the king keeps in a tailor-made armoire d'affaires in the Palais des Tuileries. He stores all his secrets there. I'd wager there's enough in there to sully his reputation 100 times over. You must retrieve these bonds post-haste, madame. They must not be used to allow this madman to build more murderous automats. Do I have any chance of opening it? Don't even think about it, madame. Despite your incredible strength, that safe is said to be impenetrable. It was designed precisely to that effect. I personally never had access to it. I suppose that its contents were too unofficial for the honest minister that I always was. Who has the key? The king does, that's for sure. Anyone else? How could I know? His shadow advisors, most likely. Now that I think about it, there's a rumor that has been going round at Versailles for a while now. It's said that Monsieur de Mirabeau used to come and go as he pleased at the Tuileries, that he oversaw diplomatic missions for the crown. Not in any official capacity, of course. Who knows? He might know more about this matter than I do. I will ask him. I will look into what happened to your wife. Bless you, madame. Where should I start my investigation?
In the Faubourg Saint-Germain, east of Les Invalides. We were separated in the Église Sainte-Marie on Rue de Bourgogne. I shall be off. You are the only hope of seeing my beloved wife again, and of foiling the plans of the clockwork tyrant. Akkor most be kell vinnem a csajt. Annyi levél van még itt, geci? Monsieur le Marquis. I'm listening, Aegis. I went to the meeting point you indicated. I had an unexpected encounter there. Get to the facts. Who did you meet there? Madame de Polignac, the Queen's favorite. She made no secret of her reason for being in that desolate place. So now I know all about the precious cargo that is the cause of your great concern. Seigneur. The children. What happened? Tell me that nothing bad has happened to them. That remains to be determined. One thing is certain. Charlotte and the young Dauphin are missing. The evidence points to an ambush by the Duc d'Orléans' men. They apparently attacked the wagon the children were hiding in. How the hell did they know? This ambush could not have taken place without an accomplice. You were betrayed. A plague on Orléans and his damned informants. They have taken the children. That still remains to be seen. It seems that the Duke's men were interrupted while carrying out their task. 3 of them lost their lives. A 4th was able to escape. Excellent. I bet it was my hussars who sent the vermin running. But why the hell haven't they reported to me yet? Only they could tell you that. Would you be so kind as to go and find them? The lives of these poor children hang in the balance. My hussars are stationed at Les Invalides. That's from where they were to set off for Gros Caillou. Az igen. Goodbye, Monsieur le Marquis. Ezt el kellett mondanom, nézzük, itt levél van. Úristen, levél. Oda baszok egyet. Nézzük, úristen, még egy levél. Micsoda? Levél? Levél? Aegis, a word, s'il vous plaît. Na, beszéljünk akkor. Monsieur Raymond. Aegis, we are very pleased to see you again. Hogy? It was very unwise of us to leave the Société without such a capable bodyguard as yourself. It is a miracle that we got here safely. Getszi. What is the aim of this organization? We publish articles and exert our influence on those who are in a position to Azt improve kérdeztem the tőlem. lot of our unfortunate brethren. Our numbers grow by the day, and we have many illustrious members, such as the Comte de Mirabeau and the Marquis de Lafayette. But it was Monsieur Brissot and the Abbot that founded the group. Good old Brissot. Shouldn't he be here by now? Yes, mon père. He should have arrived hours ago. Alas, there's been no sign of him. Erről I beszélgetett, hope to mondta God that no misfortune has befallen him. Akkor ezt már kérdeztem. What do you want to talk to me about? Have you ever heard of the Club de Massiac, Aegis? Na? No, monsieur. It's an association that meets at the Hotel de Massiac, just west of Les Halles. It counts some of the wealthiest plantation owners in the empire. Those from Saint-Domingue and the Petite Santilles are most formidable adversaries. They are waging a war of influence to keep the slave trade going, and resort to the vilest methods to achieve their ends. They worship nothing but money, and their greed is matched only by their cruelty. Regrettably, my interests occasionally require me to suffer their company. 2 months ago, I was in Le Havre to settle some business with the Admiralty, when I overheard a conversation between 2 planters from Basse-Terre. If they are to be believed, the Club de Massiac is plotting to create sleepless slaves, des esclaves sans sommeil. Those were their exact words. It's hard to say what this could possibly mean, but I fear they plan to administer some foul drug to their slaves to force them to toil day and night, without rest. Our organization will not let these poor souls endure such a hell. Aegis, we must look into this. It is a matter of great urgency. You speak of greed, Monsieur Raymond. But could you enlighten us as to what makes you any different from the planters you condemn?
What exactly do you accuse me of, Monsieur de Robespierre? S'il vous plaît, do tell. Do you not also exploit the labor of these poor souls yourself on your indigo plantation? I fight every minute of every day to improve their condition. No one would have the audacity to deny this. If that's the case, then why wait? Free them. You preach abolition, yet you continue to line your pockets at their expense. The truth is, you refuse to upend the established colonial order because your entire fortune depends on it. It's easy to criticize from atop Mount Olympus, Maximilian. You know nothing of the realities of Saint-Domingue. What would happen to all these people if I freed them tomorrow? Without an education, without a livelihood, I would be condemning them to the most abject misery. No. I must act with both compassion and realism. Any reform, revolutionary or not, must be taken step by step, with moderation and prudence. This reform is not so difficult. I've begun it myself at La Belle Gabrielle, my plantation in Guyane. There you will not find slaves, but workers who earn a weekly wage. And my plantation is no less profitable. Ah, yes, profit. Because that's the most important thing. Don't you see, the law of nature gives every man the right to cultivate his own land. Monsieur, calm yourselves. I implore you. Now is no time to quarrel. What Monsieur Raymond has related to us is extremely worrying. We must find out more about this plot to create sleepless slaves as quickly as possible. Aegis, you are the only one who stands a chance of making it to the Hôtel de Massiac alive. Az meg menjél beleszólnak egy beszélgetésbe, te kurva anyád! Te mondani akarsz valamit? My respects, Monseigneur. I didn't expect to see you again so soon, Aegis. We missed you when we had to leave our shelter at Place Saint-Méry. The path that led us to this convent was not an easy one, believe me. Ennyi? Goodbye, Monseigneur. Allez en paix, Aegis. Legalább beszélgettünk kicsit. De te mondasz valamit? Aegis, I'd like to talk to you about my Na, research. mondjad. Do you have a few moments to spare for me? Certainly, mon père. I am listening. I've carefully collected the testimony of our companions here. Then I compared them with the observations made during my investigation of the man who calls himself Cagliostro. I came to quite the shocking conclusion. I believe I have discovered how the royal automats remain constantly in motion, like clocks that never need winding. They get their energy from the souls of the dead, Aegis. They drink from the anima essence that permeates the purgatory described by Monseigneur de la Fare. These machines feed on the dead. The greater the massacre, the deeper the river where they slake their thirst. De nem láttam még épet embert enni. Is there any way to stop the bloodshed, mon père? I believe there is always hope, Aegis. As long as I remain free to pursue my research, I will never lose faith. I keep thinking about the three Nemes. These echoes. All of this is clearly related to Nicholas Flamel's work. The alchemist? Precisely, mon ami. And this leads me to fear the worst. What have we to fear from an alchemist who died nearly 4 centuries ago? Not him, per se. Rather the heretic who is exploiting his discoveries. This poses a grave danger to us all. What do you fear, mon père? What do I fear? Nearly 2 months ago, the king forbade anyone from setting foot inside the Église Saint-Jacques de la Boucherie, near the Hôtel de Ville. He had the priests forcibly removed. They hardly even had time to save the church's sacred relics. Since then, only our Father in Heaven knows what they've been doing there, hidden away from the people of Paris. Oh dear. Flamel's tomb. My thoughts exactly, Monseigneur. Legend has it that Flamel was buried with his lapis philosophorum. Where is this tomb? In the church's crypt. The priests always ensured that it remained undisturbed, despite the mystery surrounding it. But now they're no longer there to protect it. What is the lapis philosophorum, mon père? The Philosopher's Stone. Where do I begin? No one knows its true nature, or even what it might look like. All that is known is that it is said to grant untold riches and eternal life to whoever possesses it.
Its very existence is questioned, of course. But if it's true, just imagine what sinister purpose the king and his accomplices might find for it. We must elucidate this matter at any cost. We need to know for certain. But how? There are automats everywhere. Aegis, Oui, mon père. will you help us get to the bottom of this? Did you not say that it was impossible to enter the church? There is perhaps a solution. The penitent's door behind the Châtelet leads to the Quartier de l'Hôtel de Ville. It's only opened on Good Friday, but this year, I had the honor and good fortune to lead the procession. Here is the key. No. Goodbye, mon père. Na szia, veled nem beszéltem még. Monsieur de Mirabeau. Have your efforts paid off? Minister Necker claims that you were a familiar face at the Tuileries Palace. That old story. Will it hound me until I have drawn my last breath? This, madame, is nothing but an unfounded rumor that I am trying in vain to dispel. To what do I owe the displeasure of having to defend myself once again? I must get hold of some documents that are kept in an armored safe in the king's chambers. What luck could resist your talents? Minister Necker said it was indestructible. Oh, I see. Well, let me think. Who could help you? After all, a lock is nothing more than a simple mechanism. Nothing that can resist the expertise of our dear Monsieur Bailly. Why don't you ask him for help? I'll be sure to do so. Now, who else might be of use? Oh, there's Monsieur Lavoisier as well, our gunpowder commissioner. If he were here, I'm sure he'd have no trouble finding you something you could use to blow the door off that stubborn safe. Sadly, he's still at Luxembourg. Then it is high time you rescued him, madam. Now, if you'll forgive me, I have an urgent matter to attend to. You are forgiven for everything. In that case, it has been a pleasure, madam. Hova lett? Ja. Eh bien. Do you come bearing news from Monsieur Marat? No, not yet. I have it on good authority that he is in the quarries in Montmartre. He's the only person who could show you a way to reach the Bastille. Don't forget. Is your plan to arm the populace going as planned? Oh, far from it, madame. The situation is Ja, aki mellette el. even if Igen? they were armed, Kicsikét formed becsukom a battalions, the szemem. patriots would not be able to Ja. fight. Why Nagyon is that? fáradt vagyok. Most of the strategic okay. points in the city are inaccessible. Pedig A strange külön megyek, illness most rám strikes úton all who magam, try. jó? They're Melyek? seized by an irrational fear. One so Ja. great that those who do Már not lose consciousness go azt mad szeretnék or arra perish on felkelni, the hogy spot. This parejjeltek makes az it impossible to do amibenézésbe. anything. Any Ja, attempt jó, at an jó. uprising is a fool's errand. Mennyit csak The akkor. locations Jó, you jó. mentioned share a common Hát, feature. Oké. az, hogy A sokat statue nem holding értek a meg. lantern. Ja, That's Az jó. mindegy, halli, From jó. what Halli, we halli. could Jó make ét. out, they Jó, appear to jó. be depictions of a Vestal Virgin watching over the sacred fire. Une lanterne des morts. What do you mean, monsieur? Lanterns of the dead. Ancient stone pillars that are found near some cemeteries. Our ancestors kept a fire going on top of them. Today, no one knows what they were used for. A symbol of light triumphing over darkness, perhaps? Others claim that human bones, mercury and lime, were burnt there. Some odious sorcery that was meant to entrap the tormented souls that wandered around the burial grounds. That makes sense and confirms my observations. I'm now certain that the king's lanterns capture the anima essence of the dead who have been cast into purgatory. And that this essence is what Eddig allows the beszélnek ezek. automats to stay in motion, without needing a key to wind them. Pater noster quies in celis, sanctificetur nomen tuum. Now that I think about it, madame, you obviously are not subject to the harmful effects of these lanterns. No, au contraire. When activated, these statues reveal an apparatus that allows me to repair myself. It follows that if you destroy these lanterns, the people will be free to fight again. Unfortunately, they are preternaturally strong. Nothing can so much as damage them. If only Monsieur Lavoisier were with us, he would surely be able to solve this conundrum. Were you present when the Estates General was dissolved? Oui, madame. I had a front row seat.
I witnessed what it cost to defy the crown. We laid bare before the king the abject misery of his subjects. It was more than he could suffer. So he had the people's representatives dispersed by means of bayonets. At least we only had to contend with soldiers made of flesh and blood. Positively angelic compared to the machines that have swept through Paris. Goodbye, Monsieur de Robespierre. Monsieur le Marquis. I'm listening, Aegis. Goodbye, Monsieur le Marquis. Veled beszéltem? Monsieur Necker. Madame? Ja, igen, beszéltem. Goodbye, Monsieur Necker. Ő beszél még egyszer Monsieur vele? Necker. Madame? Eh bien, do you come bearing... I'm not done investigating. Don't give up. Remember, that's in the... As for the... Geci. Monsieur Bailly. Ah, mademoiselle. I am very pleased to find you here with us within the shelter of these walls. I found a document written in a script that I was unable to read. Let me see. Ah, je vois. These pages were written using some sort of shorthand. A variation on Taylor's system, no doubt. I'm wont to use it myself from time to time while jotting down my ideas as they come. What does it say? It's a bit difficult to decipher. Je crois. I believe it's an autopsy report. The author writes that the subject died from a large dose of prussic acid. What is prussic acid? My apologies, Aegis, but I'm no chemist. You should ask Monsieur Lavoisier. I'm looking for a way to force a lock that is supposed to be unbreakable. Monsieur de Mirabeau advised me to ask you for help. But I'm an astronomer, mon enfant, not a locksmith. I know my way around lenses, filters, racks, and tripods. But I've never given a moment's thought to how a lock works. God, Monsieur de Mirabeau was joking with you, that's all. Où est-il, ce brave homme? So that we might ask him. He has left. A matter that could not wait. Excuse me? Do you mean he left the convent? That's madness. What was so important that he would put himself in such danger? Intriguing indeed. Keresünk egy mentési pontot, akkor ennyi. Meg kéne még keresni ezt a csávot, mi? Ó, csak erre lehetett kiadni, de várjál. Itt van a csávó, nem? Ezt ki lehet engedni. No. I must gather the 3 echoes.
Nee. Ó. Valamerre erre lehet menni, nem? Az ablakon ide. Megpróbálja minden. Hát nem fog benni így. És erre felugrok. Aha. Párkányról lecsúszok. Zárva? Most nézem. Akkor itt merről jöttem? Erről. Erről. Onnan föntről, de? Nem, zárva. Akkor csak ez az ablak néz ki, mint hogy itt van lenne. Innen nem lehet beugrani. Na, tetődsz? Hát nem lát. Nem lehet. Megoldották a játéktervezők, hogy ne lehessen visszaugrani. Hát akkor körbe kell szaladni, mi? Pedig érdekelt volna, mi van arra. És erről be tudod menni egy ereső? Nem. Hát akkor...
Oké, lecsücsültünk. Athenais' hiding place. A fight took place here. Franciscus Antonius. What unusual names. Whose king could this be? Perhaps the guests at the Cordelia can enlighten me. Innen folytassuk. Megnézzük, tudunk-e fejleszteni? Ez dolgot tudunk-e fejleszteni? Max, oké. És SS a erő. Azt még amúgy szívesen fejleszteném. Jó, ennyi. Oké, többet illel. Ezek modulok, tudok fejleszteni a modult. Ezek milyen modult tudok berakni, nézzük. Rég raktam be modult. Azt mit csinál? Azt szerintem ez nem olyan jó. Ez nagyon jó. Legyen. Ez mit csinál? Jó. Nézzük ezt. Hát ez nem rossz. Nagyon fasza. Téged nem tetszik. Aha. Nem tetszik. Ez tetszik. Van még modul? Csak egy is vannak, van itt egy 3-as. Hát igen. Leülök még egyszer báncsan egyet. Beszélj, nézzetek, sziasztok!